Vince nap apropóján újabb pincejárást szervez a Pannonhalmi borvidék 8 borásza, 8 borászata. Január 24-én és 25-én. A részletekről beszéljenek maguk a szervezők, Huszár Levente és Borbély Sándor. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Van egy mondás, ha megcsordul Vince, tele lesz a pince. Ezt hogyan kell érteni? Mit jelent ez? Időjárással kapcsolatos-e, vagy más egyéb dologgal? Hát ezek a régi szép hagyományok, amiket pont meg akarunk ismertetni a vendégeinkkel, akik kilátogatnak hozzánk, és tényleg az időjárással függ össze. Hogyha jó idő van, akkor jó termést várunk ebben az időszakban. Hát ezt fogjuk majd megmutatni majd a szőlőmetszésünk is, amit pont most mutatunk meg majd a vendégeknek, és hát reméljük, hogy a természet hozza is magát, és a következő időszakban azért kegyes lesz hozzánk, és tényleg jó termésre áldja meg a pannonhalmi pincéket. Tehát a megcsordulás az azt jelenti, hogy az egyébként idén le nem esett hó, az elkezd olvadni? Igen, és az a kérdés, hogy ami le nem esett, az most hogyan fogja befolyásolni az időjárást. A hagyományok szerint igen, hát azért ez még kérdéses ebben az évben. Problémás? Tehát gondot okozhat az, hogy idén ilyen enyhe a tél? Abban az esetben, hogyha ez húzamosabban így lesz, tehát hogyha ugyanaz időjárás folytatódik még februárban, és hát a tavaszi fagyok beköszöntenek, akkor lehet, hogy gondot fog okozni, de tényleg reméljük, hogy nem is fog történni. Kik azok a borászok, mely pincészetek vesznek részt az idei Vince napokon? Gyakorlatilag a Pannonhalmi borvidék több településében lévő pincészetek is részt vesznek ebben a pincejárásban. Győrújbarát, Nyúl, Pannonhalma, illetve Pázmánt falu lesz a célirány a Győrből induló buszjáratoknál, de most már lehet azt mondani, hogy tradicionálisan borvidéki buszjárat segíti a látogatókat. Igen, ez a jogosítványbarát program, ami egy nagyon okos dolog. Hogy működik? Gyakorlatilag ez úgy működik, hogy Győrben 2 helyen, a Famulus Hotelnél, illetve a Krastom Hotelnél lehet felszállni a borvidéki buszjáratra, és minden pincészetnél megáll ez a buszjárat, 2 óránként közlekedik. Ez a 2 óra elegendő arra, hogy ott megismerhessék a pincét, a borászokat, megkóstolhassák a borokat, esetlegesen ételeket, és aztán a következő buszjárattal lehet menni tovább, és minden pincészetet föl lehet fedezni. Technikailag én azt gondolom, hogy egy nap 3-4 pincészet az, ami reális. Amit 100%-ig be lehet fogadni, gondolom úgy, hogy az ember kap is abból, és mondjuk igen, még emlékezni is fog rá egy kicsit később. Ez a program nem csak az élvezetekről szól, hogyha jól láttam a programok leírását, lehet itt tanulni, és mi minden? Így van, így van. Tehát pontosan tehát 2 célja van ennek a rendezvénynek, a Vince napnak. Így tél környékén szerettünk volna azt, hogy kicsit közelebb hozzuk a kedves vendégeinket a borászat fele borászokhoz, és hát megmutassuk neki ezt a régi szép hagyományt, hogy mi is az a Vince napi vessző, miért megyünk ilyenkor a szőlőben, miért vesszük le azt a vesszőt, mit akarunk mi borászok ebből megtudni, és hát ezért is szeretnénk őket kicsalni, illetve hát szerintem amikor kilátogatnak hozzánk, sokkal személyesebb kapcsolat tud kialakulni a borász és a vendégek között, mint hogyha csak bemegy egy boltba, akár egy üzletbe, és megvesz egy palack bort, és hát nem biztos, hogy tudja, hogy ki az az ember, aki a bor mögött rejtőzik, és ezt elkészítette. Tehát ezt szeretnénk itt ezzel a Vince nappal így egy kicsit elővenni, és hát tél elején egy kellemes programot szeretnénk ajánlani a borkedvelőknek. Talán nem lövünk le olyan hatalmas nagy titkot, hogyha megkérem azt, hogy azért, amit a vesszővel művelni fognak, illetve amit láthatnak majd az emberek, azt azért kérlek, hogy meséld el. Így van. Tehát a Vince járás ez egy nagyon szép hagyomány volt a régi időkben, és hát tudni kell azt, hogy ilyenkor a nagyapáink, nagyszüleink kivonultak a pinceszerre, de inkább csak a férfiak, és hát az asszonyokat otthon hagyták. Kimentek, és levágták az első vesszőket. A vesszőknél ilyenkor mindig megnézzük a rügyeket, hogy milyen állapotban vannak a rügyek, és ebből meg tudjuk jósolni körülbelülre, hogy tényleg milyen termés várható a rügynek az akkori állapotából, de ezt a vesszőt, ezt el szokták tenni, tehát hosszabban, hazavinni, eltenni, és ott szépen hajtatni, és hogy ez a vessző kifejlődik, úgy mutatja meg magát igazából, meg hát így is tud örömet adni nem csak a szőlős gazdának, hanem annak, aki ezt a vesszőt nem etszette, és otthon láthatja, hogy ez hogyan fejlődik, hogyan növekedik ez a kis vessző. És hát a régi szép időkben ez szintén itt a hagyományokhoz tartozik, hogy amikor a nagyszüleink kimentek a pinceszerre, akkor nem engedték oda az asszonyokat sem ilyenkor, csak arra az időre, még utánuk vitték az elemózsiát, meg utánuk vitték esetleg a rétest. De valamilyen rontást hoztak ők Nem tudom, hogy volt ennek rontás alapja, ennyire nem tudom. Zavartak. Így van. Inkább ezt mondanám, hogy zavartak, és a férfiak azok kellemesen el voltak azon a pár napos időszakon, úgyhogy. De most a hölgyeket is szívesen fogadjuk. Kell esetleg előzetesen bejelentkezni annak, aki részt szeretne venni ezeken a programokon?
célszerű előzetesen bejelentkezni. Igazából ennek egy oka van, illetve hát kettő. Egyrészt a buszjárat szempontjából nem mindegy, hogy milyen buszokat állítunk menetrendbe, másrészt a pincészetek szempontjából, hogy mennyi látogatóra készüljenek, őnekik sem mindegy, hogy hány látogató várható, érkezésére kell számítaniuk. Illetve most már itt más dolgokat, más élvezeti cikkeket is megemlítettünk a boron kívül. Én, ha jól tudom, akkor lesz azért egy kis pogácsa is, és minden más egyéb, ami még hozzátartozik a borkultúrához. Így van. Tehát azért ilyenkor a téli időszakban jól esik az embernek az, amikor kivonul egy ilyen pincéhez, és egyrészt nem csak jókat tud korcsolgatni, esetleg még egy kis forralt borral is várják a hidegben a kedves vendégeket, hanem hát mellette friss pogácsát, esetleg egy friss hidegtálat, vidékies házias hidegtálat kaphat, illetve hát más meglepetésre is szolgálhatnak a pincék. Ez mind hozzátartozik szerintem a jó bor élvezetéhez, hiszen a jó bor és a gasztronómia az egybe van kötve. Úgyhogy. Sőt, hát azért, aki egy picit az egészséges életmód felé kacsingat, ő is találhat magának programot, mert a sporthoz is közelít ez a program, lesz egy túrázós program. Igen. Ilyenkor ki lehet vonulni a különböző düllőkbe, az apátsági pincészeteknél is lesz egy külön ilyen látogatás, az minden évben hagyomány, amikor egy adott düllőt látogatnak a kedves vendégek, és akkor ott történnek programok. Illetve hát vacsorával fejeződik be ott is a Viator étteremnél egy külön vacsora várja ezeket a vendégeket, akik részt vesznek ezen a pincészeti programon. Érkezett ide hozzánk egy nagyon szép kis hordó. Ez szimbóluma ennek a programnak, vagy valamilyen központi motívuma? Mit kell tudni erről a szépséges hordóról? Tulajdonképpen erről azt kell tudni, hogy a hordó az egyértelműen ugye a borászathoz kapcsolódik, még akkor is, hogyha a modern technológiákban vannak olyan esetek, hogy a hordó az háttérbe szorul, de az emberek fejében, hogyha bor vagy szőlő, akkor mindenképpen a hordó kerül előtérbe, és én azt gondolom, hogy a Pannonhalmi Borvidék logója, ami rákerült erre a hordóra, az az egész rendezvénynek a központi része. Természetesen a pincészeteket és a Pannonhalmi Borvidéket is szeretnénk mindezzel népszerűsíteni, és hát olyan irányban megyünk, hogy ez a Pannonhalmi Borvidéki logó, ez mindenhol fentüljen, és mindenki találkozhasson vele. Ez nem biztos, hogy nagyon sportszerű kérdés a részemről, hiszen a 8 résztvevő borászat egyik borászához intézem, hogy van esetleg olyan bor, amit most kifejezetten lehet ajánlani az embereknek, mert valamiért különleges, vagy valamiért most éppen ezt lehet kiemelni az összes közül? Bármelyik bort szívesen tudom ajánlani, bármelyik borász kollega, bármelyik borát szerintem, hiszen minőségében megállja a helyét. Én azt mondanám, hogy ez mindig függ a vendégtől. Én ajánlanám, most elkészültek a frissebb borok, tehát készülnek az új kollekciók. Én ajánlanám a frissebb borok megkóstolását, tehát nyugodt szívvel tudok ajánlani akár egy írsait, akár olasz rizlinget, akár egy muskotájt, tehát bármelyik borból. Minden évszaknak megvan a maga megfelelő bora, de hát itt az alkalom, hogy megnézzük. Ilyenkor azt, milyen típusú borokat illik inni? Vagy szokás? Nem mondanám azt, hogy illik bármelyik bort illik inni. Itt tényleg az van, hogy itt meghatározza maga az évszakban, illetve az ahhoz tartozó gasztronómia, hogy mit ajánlunk el, milyen bor típusokat ajánlunk a kedves közönségnek. Ezért mondtam azt, hogy tehát nyugodtan lehet kóstolgatni a frisseket is már, nincs ezzel semmi gond, de akár az előző évjáratok testesebb borait is nyugodtan elő lehet szedni, akár egy sárdonét, akár egy régebbi rajnai rizlinget, az szépen mutatja már magát. Úgyhogy minden adott ahhoz, hogy ez az idei Vince program nagyon-nagyon jól sikerüljön. Sok sikert kívánok hozzá, és köszönöm szépen, hogy elfogadták a meghívást. Mi is köszönjük.